segítségünk jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Csendesedjünk el és imádkozzunk. Urunk, a szívünket szeretnénk valóban hozzád emelni. Te látod, hogy mennyi minden húz le, és mennyi minden szakítana el tőled. Te látod az élethelyzeteket, amiből érkeztünk. Te látod a nap terhét, próbatételeit. Te látod a nap fáradtságát, és mindazt, amit ma átéltünk. Itt vagyunk, Urunk, mert várunk rád. Itt vagyunk, mert sóvárogjuk a te jelenlétedet. Itt vagyunk, mert szomjasak vagyunk rád. Urunk, arra kérünk, jöjj közénk, és áld meg bennünket. Szentlélek Isten, cselekedd meg ma is azt a csodát velünk, hogy te szólalsz meg közöttünk, te beszélgetsz velünk, te teszed az igét személyes szóvá és üzenetté. Jöjj, Urunk, azért jöttünk, hogy találkozzunk veled. Áldj meg bennünket mostani Isten tiszteletünkön is. Amen. Isten igéjét olvasom a Lukács evangélium a 11. részéből, az első 13 verset. Lukács evangéliuma, 11. rész, első 13 verset olvasom. Történt egyszer, hogy amikor Jézus egy helyen imádkozott, annak végeztével így szólt hozzá egyik tanítványa. Uram, taníts minket imádkozni, amint János is megtanította az ő tanítványait. Ő ezt mondta nekik. Amikor imádkoztok, ezt mondjátok. Atyánk, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nekünk naponként. És bocsáss meg bűneinket, amint mi is megbocsátunk minden ellenünk vétkezőnek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól. És így szólt nekik. Ha valamelyik őtöknek barátja van, és az oda megy hozzá éjfélkor, és azt mondja neki, barátom, adj nekem kölcsön 3 kenyeret, mert egy barátom érkezett hozzám az útról, és nincs mit adnom, ő így válaszolna belülről, ne zavarj engem, lásd, az ajtó már be van zárva, és gyermekeim velem együtt az ágyban vannak, nem kelhetek föl, és nem adhatok neked. Mondom nektek, hogyha nem kell is föl, és nem ad neki azért, mert ez a barátja, de az ő erőszakoskodása miatt fel fog kelni, és adni fog neki annyit, amennyire szüksége van. Én is mondom néktek, kérjetek és adatik, keressetek és találtok, zörgessetek és ajtó nyittatik. Mert aki kér, az mind kap, és aki keres, az talál, és a zörgetőnek ajtó nyittatik. Melyik atya az közületek, aki fiának követ ad, amikor az kenyeret kér, s kígyót ad, amikor az halat kér, vagy skorpiót ad neki, ha tojást kér? Ha azért ti, bár rosszak vagytok, tudtok fiaitoknak jó ajándékot adni, mennyivel inkább fog adni a ti mennyei atyátok szent lelket azoknak, akik kérik tőle. Nemrégiben egy kisgyermek újságolta, jött hittanórára, hogy megszületett egy kistesóm, megkaptam, amiért imádkoztam, megkaptam az élő Istentől azt, amit kértem tőle. Nagyon boldog volt, hogy végre megszületett a várva várt kistestvére. És azt mondta, mindig meg szoktuk beszélni, hogy miért imádkozunk a gyerekisten tiszteleten is, meg a gyerekfoglalkozásokon is, és azt mondta, hogy hát akkor most köszönjük meg Istennek, hogy meghallgatta az imádságomat, és megérkezett a kistesom. Nagy volt az öröme, és együtt örült vele az egész csoport is. Aztán más valaki arról beszélt, hogy hiába imádkoztam, hiába kértem a gyógyulást valamelyik családtagom számára, nem kaptam meg. Nem gyógyult meg az, akiért imádkoztam. A lelkészi szolgálatom egyik legnehezebb helyzete, annak a fiúnak az imádsága volt, akinek az édesanyja balesetet szenvedett, a fiú akkor 16 éves volt. És ez a fiú eljött hozzám, az édesanyja meghalt a baleset után, és eljött hozzám ez a fiú, hogy imádkozzunk az ő édesanyja feltámadásáért.
Sokáig hosszan imádkoztunk, és ő ezt az igét mondta nekem, hogy ezért imádkozunk, mert Jézus ezt mondja, hogy kérjetek és adatik, és zörgessetek, és megnyittatik nektek. Éppen erre az igére hagyatkozva kérte ez a kisfiú, fiatalember, imádkozzunk az ő édesanyja feltámadásáért. És mert nem támad föl az ő édesanyja, azóta nem lépte át a templom küszöbét, sok-sok éve már. Éli a maga megkeseredettségét, azt mondta utána 2 nappal, hogy akkor nincs is Isten, vagy ha van, én nem érdeklem őt, így ő sem érdekel engem. Szakítok az élő Istennel. Imádságok történetei, ima meghallgatások történetei. Azt hiszem, hogy mindahányan hordozunk nagyon szép élményeket, hordozunk ima meghallgatások gyönyörűségét, vannak a szívünkben, emlékeinkben olyan imádság meghallgatások, amikor rácsodálkoztunk az Isten szeretetére, örültünk neki, és teli volt a szívünk hálaadással, és igen, vannak meg nem hallgatott imádságaink, olyan imádságok is, amik látszólag vízhangtalanul tűntek el. Az élő Isten nem adta meg azt, amiért imádkoztunk, nem teljesedtek azok a kérések, amiket vártunk, és amit szerettünk volna elérni az élő Isten szeretetében. Az imádság és imádságok meghallgatása így általában kettős értékű a számunkra, vagy nagyon szép értékeket, emlékeket, élményeket őrzünk a szívünkben, vagy nagy fájdalmas keserűségeket hordozunk a lelkünkben. Ez is, az is előfordulhat. És gyanítom, hogy mindahányunk életében ez is, az is előfordult már. A rácsodálkozások öröme, és a megdöbbenés és fájdalom, a meg nem hallgatott, látszólag süket, semmibe elkiáltott imádságaink fájdalma is. Mit mond Jézus az imádság meghallgatásáról? Mit ígér Jézus az imádságról és az imádság meghallgatásáról? Először is azt mondja, hogy kérjetek és adatik, keressetek és találtok, zörgessetek és megnyittatik nektek. Mit kezdjünk ezzel a kijelentéssel, amikor ilyen kettős értékű élményvilágunk van az imádságokkal szemben? Amikor ez a kérés elhangzik Jézushoz, hogy tanítsa imádkozni a tanítványait, akkor azt látják a tanítványok, hogy Jézus imádkozik. Az Új Szövetségben háromféle fogalom van, háromféle külön szó a görög nyelvben, mit jelent imádkozni. Van egy olyan imádság szó, ami ezt jelenti, amit talán leginkább ismerünk, hogy egyeztetjük a mi akaratunkat az élő Istennel. Egyfajta akarategyeztetés. Mi, a mai kereszténység sokszor ezt mondjuk, hogy leteszem a batyumat, a terhemet, a bűnömet a kereszt alá. Elengedem, ami a szívemben van, meg akarok tőle szabadítani, megüresítem a szívemet. Ez egy másik dolog. Aztán keresem az ő akaratát a saját életem helyzetében, és a saját életem dolgaira nézve. Ez is egy külön szó az imádságra. És van egy, ami talán az imádság legteljesebb formáját jelenti, amikor csak úgy ott vagyok. Kinyitom a szívemet, kinyitom a lelkemet az élő Isten előtt, és hagyom, hogy ő és az ő jelenléte legyen az enyém, árassza el a szívemet, töltsön be engem. Amikor ezt olvassuk, hogy Jézus imádkozott, ezt a legutóbbi szót, és ezt a legutóbbi fogalmat használja az ige. A totális kinyílás, az élőisten színe előtt, megnyílás, a szíve megnyitása, a lelke megnyitása az Atya előtt. És első számú üzenete számunkra ennek az igének ez, hogy Jézus, az emberré lett Isten fia, szükségét érzi újra meg újra, hogy imádkozzon. Ő, aki egy az Atyával, mégis az ember formájában, ember léte idején újra meg újra imádkozik, újra meg újra szükségét érzi annak, hogy együtt legyen az Atyával. Értse az akaratát, odaadja a szívét, a lelkét, kiöntse a gondolatait, a személyét, egész lelkületét odaadja az Atya kezébe. Belehelyezze önmagát egészen az Atya kezébe. Valaki egyszer így határozta meg az imádság leglényegét, nagyon szép képben. Ő néz engem,
és én nézem őt. Amikor ez történik egy imádságban, hogy én nézem őt, és ő néz engem, ez valami olyasmi, mint amikor az egymást szerető emberek egymásra csodálkoznak, és elmerülnek egymás személyének a szépségében, kedvességében, a szeretetben, ami összeköti őket. Ilyen Jézus imádsága. A teljes odaadás, a teljes kinyílás az Atya akarata előtt. Azelőtt az Isten előtt, akinek ez a neve, én vagyok, én ott vagyok, mindenhol ott vagyok, én vagyok. Ez a teljes átadás, ahogyan Jézus imádkozik. Ez a teljes kinyílás. Ezt látják a tanítványai, ezt valószínűleg tükröződött Jézus arcán, hogy ő ilyen teljes önátadásban találkozik az Atyával, és ilyen teljes rányílással figyel az Atya akaratára, és a szíve egész lényével ráhangolódik az Atyára és az Atya akaratára. Amikor befejezte az imádságot, ezt olvastuk az igében, akkor az egyik tanítványa hozzálépett, és ezt kéri, Uram, taníts minket imádkozni. A tanítványok látták Jézust imádkozni. Tudták, milyen Jézus arca, személye, imádkozás közben vagy után. Látták Jézust imádkozni. Az emberré lett Jézus gyakran imádkozott. Nemrégiben olvastuk a Lukács evangéliumában, a bibliaolvasó kalauzunk szerint, és látom, hogy itt is szépen fogynak a bibliaolvasó kalauzok, tehát gondolom együtt olvassuk a bibliaolvasó kalauz igéit. A múlt héten volt az az ige, azt hiszem múlt héten, amikor Jézus hazamegy Názáretbe, elmegy a zsinagógába szokása szerint. Ez van a Lukács evangéliumában, szokás szerint elmegy a zsinagógába, az istentisztelet helyére, és nyilván végigcsinálja az egész istentiszteletet, ahogy ez szokás. Föláll és olvas, de mellesleg imádkozik is, úgy, ahogy ez az istentisztelet rendjéhez hozzátartozott. Jézus gyakorló imádkozó volt, aki a rituális, a liturgia adta imádságait elmondja, és mondja együtt a többiekkel. Ez többnyire zsoltár imádságokat jelentett. Az istentisztelet formájában többnyire kötött zsoltár imádkozás volt. Jézus rendszeresen teszi ezt, és rendszeresen tette az ilyen jellegű imádkozást. Mondta ezeket a törvény, az istentisztelet rendje szerinti előírt imádságokat. Ezeket a liturgikus imádságokat. És aztán azt is jól tudjuk, hogy Jézusnak vannak egyéni imádságai, amiket ő többnyire elvonultan végez. 4 szem közt az Atyával, egy intim, egy bensőséges kapcsolatban az Atyával, aminek nincs szem és fültanúja. Jézus így vonul el imádkozni, mielőtt kiválasztja a 12 tanítványát. Elvonul imádkozni. Ezt is jól tudnunk, hogy a tanítványok kiválasztását megelőzi Jézus imádsága az övéért, akik majd munkatársai és tanítványai lesznek. Aztán látjuk munka közben imádkozni Jézust. Ahogy az 5000 ember esetén, amikor megteremti a kenyeret, ezt olvasjuk, hogy fölemeli a tekintetét, fohászkodik az Atyához, és aztán utána teremti az 5000 embernek a kenyeret, és osztják szét. Látják tehát, nyilvánosak ezek az imádságai. Látják őt így is imádkozni. És aztán láthatták a tanítványai, illetve részben látták, ez kiderül, a Gecsemáni kertben gyötrődni, az Atya akaratával megegyezni, igent mondani, végső igent a szenvedésre, a messiási útra, a megváltás gyötrelmes útjára. Láthatták, tudhatták ezt is. Átélhették Jézus mellett, és Jézus körül ezt is az övéi. Jézus imádság után nem tudjuk, hogy nézett ki. Mi változott vajon az arcán, a lényén, mi tükröződhetett. De valami fölkelti a tanítványok érdeklődését. Valami megfogta az imádkozó Jézus személyében azokat, akik ott álltak körülötte. Valami megérintette Jézus körül a tanítványok szívét, lelkét, ha utána erre van vágyódásuk, hogy ők is imádkozzanak, mégpedig úgy, ahogy Jézus. Tanítsa őket Jézus imádkozni.
És ez a dolog azt üzeni nekünk, hogy az imádság, bármennyire intim, bensőséges kapcsolatunk is az élő Istennel, ami atyánkkal, mégis missziós eszköz és missziós út is. Imádkozni lehet a misszió útja és eszköze is. És ez el is gondolkoztathat bennünket, hogy vajon a saját családtagjaink, a legszűkebb környezetünk, de akár a tágabb közösségeink mit látnak? Mit tudnak a mi ima életünkről? Egyáltalán látnak-e imádkozni, Bibliát olvasni a mieink? És tudnak-e az imádságainknak akár gyönyörűségeiről, akár gyötrelmeiről? Azok, akikkel együtt élünk, a legszorosabb közösségünk. Én nagyon boldog vagyok, hogy én láttam az édesanyámat Bibliát olvasni, meg imádkozni is. Nagyon fontos kép és nagyon fontos minta, ami be van vésve a szívembe, és nyilván a maga választása és döntéseiben ott van az ő mintája és képe is. Óriási felelősségünk, hogy mit adunk tovább, és mit közvetítünk gyermekeknek, unokáknak, mit látnak tőlünk. Látnak-e Bibliát olvasni, imádkozni, elcsendesedni, és tudnak-e legalább a hozzánk legközelebb állók ezekről az örömökről, és ezekről a gyötrődésekről is akár, amit egy-egy imádság, vagy egy-egy ima meg nem hallgatás fájdalma okoz nekünk. Az imádság, a misszió eszköze a mi számunkra is, ma is, ez az útja és a módja. Van egy, bocsánat az idézetét, Zoránnak van egy éneke, és most a Halottak napja kapcsán figyeltem föl rá, nem először. Azt hiszem, hogy az a címe ennek, hogy kell ott fenn egy ország. Lehet, hogy tetszenek, ismerem fiatalabbak, talán igen, ezt az éneket. Van ebben egy sor, egy mondat. Nagymamám azt mondta nekem, tedd össze a két kezed, mert így csinál minden jó gyerek. Nagymamák felelőssége összetenni az unoka kezét, ha magától nem megy, ha nincs, aki tanítsa. Igen, a misszió útja és lehetősége imádkozni, tanítani, és megláttatni az ima életünket kicsit. Jézus tehát imádkozni tanít, látják ezt a többiek, hogy hogyan imádkozik, és utána enged a kérésnek, és imádkozni tanítja a tanítványokat. Jól tudjuk, a mi atyánkat mondjuk is, ismerjük is, Lukácsi változatát talán annyira nem, és nem szeretném most végigmondani, hogy mi minden üzenete van a mi atyánk imádságának, csak néhány nagyon fontos mozzanatot arra, hogy miért is pont ezt tanítja Jézus, miért pont ezt vési a tanítványai szívébe. Ez az imádság annak tudatosítása, hogy a szentséges Isten, a megközelíthetetlen, a Jézus korában is kimondhatatlan nevű Isten, akit nem lehet megnevezni, nem lehet kiejteni a nevét, annyira szent, annyira messze lévő atyánká lett. Ezt Jézus tanítja meg az imádságban. Ez az egy első üzenete a mi atyánk megtanításának, ennek a Jézusi imádságnak, amit ő tanít nekünk. Nekünk nem félelemmel, rettegéssel kell megállni egy távoli, szentséges Isten előtt, hanem a gyermek bizalmával az atya, a mi atyánk előtt. Mennyire más ez, mennyivel szeretetteljesebb ez, amit Jézus tanít, és ahogy Jézus tanít imádkozni. Vagy éppen azért, mert ez a szent Isten, és ez a hatalmas Isten, az uraknak ura és királyok királya, atyaként olyan Isten, akihez jöhetek az éhségeimmel és a szomjúságaimmal, a fizikai éhségeimmel, fizikai szükségleteimmel és a lelki szükségleteimmel, lelki éhségeimmel és lelki szomjúságaimmal is. Ha ez a szent Isten, ez a hatalmas Isten, ami atyánká lett, akkor ez azt is jelenti, hogy jöhetek hozzá bármikor és bármilyen állapotban. A tékozó fiú szennyes és szakadt ruhájában, szakadt lélekkel és szennyes lélekkel is. Azért, hogy bocsánatot kérjek, hogy megújítson, megtisztítson, újra kezdje az életünket.
jöhetünk hozzá elrontott életünk terhével és súlyával, hogy megmentsen, megszabadítson, kiemeljen a magunk életének gödreiből, hogy megbocsátassanak a mi vétkeink. Jézust látják az övéi imádkozni a jó napokban, és látják a Gecsemáné gyötrelmét is. Mindkettő esetben Jézus szabadon hagyja az Isten akaratát. Arra tanít a mi atyánkba bennünket, hogy azt merjük kimondani, és ezt merjük gondolni, legyen meg a te akaratod. A földön épp úgy, mint a mennyben. Zárójel, a mennyben örömmel van meg mindig az atya akarata. Nem keserű belenyugvásra a pusztán. Jézus erre szabadít föl, és ugyanakkor gyötrelmesen, vért verejtékezve, de ugyanezt mondja ki a Gecsemáné kedven is. Atyám, ne úgy legyen, ahogy én akarom, hanem ahogy te. Jézus szabadon hagyja Isten akaratát. Engedi, hogy Isten szabadon tegye, az Atya szabadon tegye azt, amit ő szán neki, és azt, amilyen útra ő szeretné elengedni. Hogy mit imádkozunk, és miről szólnak a mi imádságaink, a lelkünk tükrei. Érdemes egyszer végig gondolni ezt is, hogy miről is szólnak, miket is szoktunk elmondani a mi Urunknak és Atyánknak, miért is imádkozunk. Kérünk, mi is kérünk, de mit is? Általában azt, hogy legyen az életünk jobb, hogy változzon a külső, belső körülményei az életünknek, és a mieinknek természetesen, a családnak, a nagyobb közösségnek, a nemzetnek legyen jobb dolgunk. Többnyire ezt szoktuk tőle kérni. Keresünk, de mit is? A fizikai és lelki megújulásokat, megkönnyebbedéseket kicsit tehermentesen tudjuk élni az életünket. Zörgetünk, de miért is? Mert nagyon sokszor úgy érezzük, hogy túl sok fal, és túl sok vaspánt, és túl sok vaskapu szorítja be az életünket. És késztet bennünket tehetetlenségre, hogy állít meg. Mi ezeknek lehanyatlását, elmúlását, ebből való szabadulást keressük. Az ima meghallgatásunk, az imádságaink mögött viszont nagyon gyakran ez van, hogy Uram, legyen meg az én akaratom. Itt a lista, itt a kérés, és kérlek, válaszolj. Add meg nekem, amiért imádkozom. Az történjék, amit kérek tőled. És akkor hiszem el, hogy vagy, és akkor hiszem el, hogy Atya vagy, és szeretsz engem, ha az történik, amit én kérni szeretnék tőled, és amit a kezedre bízok. A kéréseink, ugyanakkor Jézus erre figyelmeztet, nem biztos, hogy mindig rendben vannak. Jézus itt egy közbeékelt történetet mond a mi atyánk, és között az igeszakasz között, hogy kérjetek és adatik, beszél arról, hogy az imádság meghallgatása olyan, mint amikor egy édesapa hallja a gyermekei imádságát, és nem biztos, hogy mindig úgy történik, ahogy a gyermek kéri. Mert melyik az az apa, amelyik a gyermekének követ ad, vagy skorpiót ad, ha az kenyeret vagy ételt kér tőle? Miért nem hallgattatnak meg az imádságaink? Újra meg újra azt gondolom, hogy gyötör bennünket ez a kérdés és ez a dolog, hogy de hát miért nem az történik? Jó szándékkal, tiszta szívvel, úgy gondoljuk, jó célokért kérünk. És mégis gyakran azt éljük át, hogy nem történik meg az, amit kérünk. Nem adatik meg nekünk. Miért is? Jézus, amit elmond, mert lehet, hogy olyanok vagyunk, hogyha az történne, amit mi kérünk, akkor az történne velünk, hogy a mi atyánk követ ad. Hogy a meghallgatott ima megemészthetetlen dolgokat jelentene nekünk. Elhordozhatatlan dolgokat. Vagy amit kérünk, az lehet, hogy épp úgy belénk marna, mint a skorpió. Halálos mérget hozna nekünk. Ezért nem hallgattatik meg. Ezért nem adja meg nekünk a mi atyánk. Ezért nem bólint rá. Kicsit úgy van ez,
mint amikor a bűneset történetében ezt látjuk, ezt olvassuk, hogy az első emberpár nem kér semmit az élő Istentől, csak elragadja valamit, amire az Úr nemet mondott, és nem akart nekik megadni a jó és rossz tudást. Magasságra vágynak, és lezuhannak ebből a magasságból. Sajátos karriert akarnak építeni, sajátos utat akarnak bejárni, amiről úgy gondolják, hogy ez jó, ez kívánatos. De belehalnak, és belepusztulnak. A megragadott ajándék kővé lesz, és skorpióvá, ami halálra marja az embert. Sok fiatallal vagyok körbevéve, és azt gondolom, hogy mindahányan láttunk már fiatalokat, és ismerünk ilyen történeteket. Nem egyszer hallom, imádkoztam az XY szerelméért, mondják a kamaszok, és azért imádkoztam, hogy szeressen belém az X meg az Y. És aztán nem úgy van. Jön a nagy sírás, hívás, elkeseredés. És évek múlva kiderül, hogy de jó, hogy nem így van. De jó, hogy nem adta meg az Úr azt, amit kértek tőle. De ugyanez felnőtt korban is megtörténik. Vágyunk, imádkozunk célokért. Imádkozunk helyzetekért, amiben lehet, hogy beleszédülnénk. Emészthetetlen kő, megmaró skorpió lenne a mi számunkra. Szabad ezt így is néznünk, vagy végig gondolni ezt is. Hogy is van a mi meg nem hallgatott imádságainkkal? Hogy is van ez a be nem teljesült imakéréseinkkel? Ugyanakkor éppen Jézus sorsa és Jézus története ezt is mutatja nekünk, hogy a gyötrődve kimondott, legyen meg a te akaratod. Kő lett volna a mi számunkra, ha Isten azt mondja Jézusnak, hogy jól van, könnyítek, nem kell a keresztre menni. Mi lenne most velünk? Mi lenne velünk, ha Isten meghallgatta volna azt a Gecsemánéban elmondott imádságot? Mi lett volna az emberiséggel? Hol lenne a mi bűneink bocsánata? És hogyan kapnánk a mélységekből szabadulást? Akkor gyenge, jóságos, túljóságos atyaként azt mondja az Úr Jézusnak, hogy jó, megúszod. Nem kell menni a keresztre. Néha nagyon nehéz a fájdalmakra igent mondani, a szenvedéseket elfogadni. De éppen Jézus példája, ez a mélységes alázat és ez az odaadás, ahogy ő vállalja a keresztet, az utat, ezt a nagyon véres, gyötrelmes utat is, és igent mond az Atya akaratára. Látszólag a halálba visz, de aztán életre, örök életre, feltámadásra. Tudja a mi Atyánk, hogy mit, miért ad meg, vagy mit, miért nem ad meg, bármennyire vonzónak, jónak is szeretnénk tartani. Merünk, tudunk igazán szabad kezet adni a mi Atyánknak az imádkozásban is. Mondjuk, a szánk mondja, hogy legyen meg a te akaratod. De nem minden élethelyzetben tudjuk ezt őszintén és alázattal azt mondani, igen, Uram. Bár lennénk szabadok erre az igent mondásra. Jézus azt mondja, és ezt ígéri, kérjetek, és adatik nektek. Keressetek, és találtok. Zörgessetek, és megnyitatik nektek. Mind a három kifejezés nagyon-nagyon intenzív cselekvést jelent. Mi az, ami megadatik, és hogyan kell ezt keresni? Amikor erről van szó, hogy kérjetek, akkor megint csak az ige eredeti szava, követeljetek. Követeljetek az Istentől, intenzíven módon kérjétek őt. Aztán keressétek akár fáradtságos módon is az ő akaratát és az ő szándékát. Kopogtassatok, megint az ige szavával, dörömböljetek, ököllel is akár.
így keresni Isten akaratát, ilyen szenvedélyes tűzzel. Jézus ezt kéri. És mi az ígérete? Hogy megnyittatik nekünk az ajtó. Hogy rátalálhatunk. Azt gondoljuk nagyon sokszor az imádságainkra, hogy ez az ember teljesítményes, hogy Jézus arról beszél, hogy milyen teljesítményt vár tőlünk. Nem egészen. A keresőknek adatik, a zörgetőnek megnyittatik, a kérőnek odaadatik. Isten cselekszik. Az Atyánk cselekszik. Ő hozza elénk a megtalálni valót. Ő hozza elénk azt, ami megnyílhat előttünk. Ő hozza elénk azt, amire rá lehet találni. Ő adja. Szabad ilyen alázatos szívvel, vagy az Atya akaratára hagyatkozóan imádkozni. Végül is mit ígér Jézus az imádság meghallgatásáról? 2 dolgot biztosan. Azt nem mondja, hogy minden imádságod úgy teljesül, ahogy várnád. Aki kér, az mind kap szent lelket az Atyától. És a Jakab levelében ezt olvassuk, kérjetek bölcsességet, mert a ti atyátok szemrehányás nélkül megadja ezt. 2 dolog megadását biztosan ígéri nekünk Jézus, és biztosan biztat vele, kérjünk szent lelket. Ezt biztosan megkapjuk. Miért? Hiszen a Szentlélek Isten jelenléte az életünkben. Senki nem élt annál közelebb, mint hogy a szívünkbe költözik. Amikor a Szentléleket kínálja, adja, és erre bíztat az ige, ezt kell kérni, akár ilyen szenvedélyesen is. Ő jön, belép hozzánk, hogy templommá szentelje az életünket. Hogy az ő közelsége olyan gyógyító szeretet legyen, annak átélése bármilyen élethelyzetben, a szenvedésben épp úgy, mint a ragyogó, röpülős pillanatainkban épp úgy, de az ő jelenléte, a gyógyító szeretet megérzése és átélése, és a bölcsesség. Olyan nagy szükségünk van ezen a földön élve, járva, kinek a saját élethelyzetében, hogy Isten vezessen, hogy az ő akarata teljesüljön, hogy tudjunk jó és rossz közt választani, megérteni az ő akaratát. Nagy szükségünk van bölcsességre, erre a hétköznapi vezetésre. Azt olvastuk, ez Jézus ígérete, miközben mi annyi mindent kérünk, és annyi mindent várunk. Ezt mondja, azért ti, bár rosszak vagytok, tudtok fiaitoknak jó ajándékot adni, mennyivel inkább fog a ti mennyei atyátok szent lelket adni azoknak, akik kérik tőle. Szabad őt magát kérni az életünkbe, hogy ő lépjen be, és ő töltsön be, és ő legyen itt, azért, hogy gyógyuljon, ami sokszor megsebzett, sok fájdalmat is hordozó, és sok örömre sóvárgó életünk. Amen. Imádkozzunk. Hát igen, Urunk, nem mindig tudjuk, hogy mit kéne kérnünk, és hogyan kéne ezt kérni. Köszönjük, hogy Te segítesz ebben, hogy szabad és ígéreted szerint a Szentlélek esedezik értünk. És köszönjük, Urunk, azt az üzenetet is, hogy Te magad vagy a mi ima hátterünk, hogy ott a mennyben szüntelenül közben jársz értünk, szüntelenül gondod van ránk, szüntelenül kész vagy mellénk lépni, hozzánk lépni, bekötözni a mi sebeinket, meggyógyítani fájdalmakat, csalódásokat, fölemelni, ércajtókat betörni, megszabadítani. Köszönjük, Urunk, hogy kész vagy vezetni bennünket, és kész vagy utitársunk lenni. Várunk rád. A magunk készségei, képességei túl kevesek ahhoz, hogy az életünket mindig bölcsen és jól vezessük, hogy soha el ne tévedjünk. Köszönjük, hogy magad szeretnél vezetni,
hogy a te szemeid szeretnének tanácsolni bennünket, hogy a te kezed tartani szeretne egy életen át, és azon túl is. Ezért téged kérünk, jöjj hozzánk, odaadjuk neked az életünket, a szívünket, a gondolatainkat, az érzéseinket. Légy Úrrá közöttünk és bennünk. És így gyógyuljon mindahányunk élete teljen meg örömmel, és így gyógyuljon a mi nemzetünk, és minden elkeseredett, szomorú ember élete. Ámen. Urunk, a csöndben és hangosan elmondott imádságainkat hallgass meg annak nevében, aki így tanított imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Ámen. A 479-es énekünket énekeljük, 479-es énekünk, Hinni taníts, Uram. Minden 4 versét énekeljük, Hinni taníts, Uram. Hinni taníts, Uram, kérni taníts, gyermeki nagy hitet, kérni taníts, indítsd fel szívemet, buzduljon fel neked, gyűjteni lelkeket, kérni taníts, hinni taníts, Uram, kérni taníts, lélekből lelkesen, kérni taníts, üdvözítőm te vagy, észrerőd szívet adj, lelkeddel
Krisztusnak békessége, mely minden emberi értelmet fölülhalad, őrizze meg a ti szíveteket, lelketeket, gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen.